Jöhettek. Ugye nem felejtetted el, hogy megnézzük azt a filmet. Tudod, ma lesz a premierje, mi is a címe? Már egy kicsit, figyelj, szeretnék neked már régóta mondani valamit. Úgy érzem, hogy az életem nélküled üres lett. Bazd meg, belerúgtam a kamerába, bocs. Ugye nem felejtetted el, hogy ma megyünk moziba és megnézzük azt a filmet. Ma lesz a premierje. Mi is ennek a címe? Figyelj! Szeretnék mondani neked valami fontosat. Úgy érzem, üres nélküled az életem. Hozzám jönnél feleség. Úristen, hát persze, igen! Nem húztad fel rendesen, bazd meg, így hogy néz? Mehet. Hogy elvágkodott elég. Mehet. Ha magad folyták, miért tart itt a föld, ahol van? Te nem szeretnél haladni? Mehet. Nem áll, baszod. Hát de kezdheted, amikor akarod, nem muszáj. A magad folyták miatt tart itt a föld, ahol De van. amúgy nem jó, mert ölelem, amíg mondja, nem? Ha magad fajták? Ne. Hogy tervezzek veled közös jövőt, ha egyáltalán nem érdekel a föld? Ha nem érdekel, hogy mi lesz a gyerekekkel, hol fognak felnőni egy személydombon, jegesmetszik és kollák nélkül? Mehet. Gyere már közelem, nincs ekkora távolság. Ez, hogy mindig. Mehet. Hát de nincs ekkora. Jó, nincs. Magam. Ha most jegyeztél el. Mert neked... Az meg elküldik. Mehet. Magam fajták, mert milyen fajta? Olyan, aki egyáltalán nem törődik a környezetével. Mert egy csoki profil miatt nagyon nagy probléma lesz. Nem, mert felszedi a kizet. Igen. Na engem például akarom. De elkúrtad az... Zárom kell a környezet. Haj, mert egy csoki a papír. Ne, menjen tovább. Jó, már elkúrt. Mehet. Akkor probléma megoldva? Onnan? Akkor probléma megoldva? Hát, probléma megoldva. Most már igazán foglalkozhatnánk azzal, ami fontos. Szerinted a... Bazzeg, rajtam van a kesztyű. Kell a kezem, Norbi. Szerinted a környezetszennyezés nem fontos? Fekete bikapata, kopoga, petitapata. Nem áll. Se változtat meg semmit. És megzavarodtam bennem ez a szövege. Jó, de ez most jó volt, és akkor monológ. Mehet. Te borulsz ki, csak mondom. Tudod, megy? Megy. Mehet. Szerinted... Kurvára várjál, hadd készüljük már föl, 1000 évvel ezelőtt sem voltak szelektív hulladékgyűjtők, és akkor sem haltak ki az emberek. És ezek után se fognak. De! Mehet. Várjál, mert mi volt a vége? Mi volt? Eddig sem haltunk ki. Jó. Rósziköcs elég. Tudod mit? Akkor vegyél feleségül egy szelektív gyűjtő hulladékot.